Nem csak Körmendre, hanem Sopronba, Szombathelyre és Körmendre, ugyanis 3 férfi kosárlabda csapat, ugye szomszédvár, plusz még Sopronban a női együttes is, mindegyik Európa kupában játszik, és ez egyrészt érdekel, másrészt pedig eleve szeretem a kosárlabdát. A szomszédvárak ugye ellenségek, egy kis rádióinterjú, egy kis körkép a jövő hétre. Hogyan emlékszik vissza Körmend fénykorára, illetve körmendi élményekkel, hogyan tért ide vissza? Hát arra, hogy a Zsebe Feri, meg a jelenlegi polgármester itt játszott lenni, meg ott ültem fönt a sarokban, és a közönség megfordulva rázta az öklét, hogyha éppen arról volt szó, és követelte, hogy a bírókat szidjam, soha nem szidtam a bírókat. Nagyon szerettem mindig a hangulatát, egyáltalán a régi időkben kicsit más volt az egész, egy jobban koncentrálódott, Zalaegerszeg, ugye Sopron a női kosárlabdával, Körmend a férfi kosárlabdával, arról nem beszélve, hogy a második unokabátyám volt az egyik alapítója ennek a klubnak, csak úgy mellékesen. És ki volt a Avar Szilveszter, még a Zsebeferiék emlékeznek rá, ide járt főiskolára, és játszott ebben a csapatban még azokban a régi szép időkben. Ez egy abszolút európai csarnok lett, ennek tényleg örülök, mert azért ami itt volt a bordás falakkal, meg hát az nem volt igazából elegáns. Ide azért most már tényleg lehet európai csapatokat is tényleg szó szerint vendégül látni, és egy nagyon jó hangulatú mérkőzést játszani.